halott kócs. Halottnak a kócs. Ez itt a halottnak a kócs. Üdvözlöm a hallgatókat, Bán András vagyok. Na, hogy érzitek? Mert vágjunk bele. Vágjunk bele. Jól van. Na, szóval csak, hogy bevezetőnek annyit gondoltam elmondani, hogy pár nappal ezelőtt az Indexen a Külföld Szevasztok, vagy Külföld Rovat Szevasztok blogja megjelentetett veletek egy riportot, aminek az a címe, hogy 11 év után hazaköltözünk Svédországból. És elolvastam ezt az interjút, és utána meg is osztottam a saját Facebook oldalamon azzal a kommenttel, hogy ez, amit ti mondtok, ez tökéletesen leírja az én életérzésemet, úgyhogy 7 éve élek Stockholmba. Nagyon tetszett ez a cikk, és egyből az a gondolatom volt, hogy meg kéne titeket találni, hogy tudjunk egy jót beszélgetni, egy kicsit jobban kifejteni azokat a témákat, amik ebben az interjúban elhangzanak. És akkor kerestem, ugyanúgy mi a teljes nevetek, vagy ilyesmi, de hát az Index cikkből ez nem derül ki. A riporter jól védi a forrásait, mire másnap Anita rám írt a Facebookon, hogy látta, hogy megosztottam, és hogy ő régebb óta olvassa a Bezzeg a Svédek blogomat, és hát ez ugye egyértelmű jele annak, hogy ezt a podcastot el kell készíteni, föl kell venni, úgyhogy üdvözöllek titeket a műsorban, Anita és Dániel, megkérlek titeket, hogy légy szíves, mutassátok be magatokat, mit kell rólatok tudni. Sziasztok, Anita vagyok, 11 éve élek Svédországban, HR-esként dolgozom egy építőipari cégnél, itt Stockholmban. Van egy kisfiunk, aki most 15 hónapos, lassan 16, és novemberben mentem vissza dolgozni. Ez most így nagyban meghatározza az életünket, a kisfiunkhoz való viszonyunk. Hát rólam most itt körülbelül ennyit. Szia András, Dani vagyok. Én is 11 éve élek Svédországban, Stockholmban. És egyáltalán nem a végzettségem szerint dolgozom, igazából amióta ide kiköltöztünk, azóta egyáltalán nem, és jelenleg gyesen vagyok a egyéves kisfiunkkal itthon. Ja, és mióta vagy otthon a gyesen a gyerekkel? 4 hónapja most már. Október elejétől. Igen, október elejétől, úgyhogy most már lassan beletanulok, így, hogy mindjárt vége. Akkor annyitottam, hogy nem egy évet voltál otthon, ha jól számolom. Én pont egy évet, igen, novembertől novemberig. És hogy azt, hogy mindketten 11 éve éltek Stockholmban, az nem egy véletlen egybeesés, mert együtt költöztetek ki, ugyebár, mint egy pár, tehát nem itt találkoztatok, igaz? Nem, Budapesten találkoztunk az egyetemen, és már Magyarországon összeházasodtunk. Azelőtt, hogy kijöttünk volna Svédországba, akkor még nem is tudtuk, hogy külföldre fogunk költözni, amikor összeházasodtunk, tehát ez nem egy ilyen tervezett dolog volt, hanem ez a lehetőség, ez később jött már házasokként. Értem. És a cikkből azt hiszem kiderül úgy, hogy Dani, te skandináv szakon végeztél az egyetemen, igaz? Skandinavisztika. Skandinavisztika volt, igen, amit elkezdtem az egyetemen, és aztán végül is nem ezt a szakot, hanem egy másikat fejeztem be, ezt pont nem fejeztem be, de elég sokáig eljutottam. De svédül tanultál már Magyarországon. Igen, igen. Nekem volt egy alapszintű svéd nyelvtudásom, meg különböző okokból kifolyólag kapcsolatom már Svédországgal korábbról, de őszintén szóval nem gondoltam volna soha, hogy itt fogok élni. Azt meg, hogy ilyen hosszan, azt meg végképp nem. És mi motivált arra, hogy svédül tanuljál Magyarországon? Azért ez körülbelül pont annyira jelentős világnyelv, mint a magyar, nem? Igen, így a lélekszámot tekintve, igen, szorosan ott van a magyar előtt. Egy-egy gyakorlatilag véletlen, banális véletlenek sorozata, ahogy én a skandinavisztika szakra kerültem, de egy egészen konkrétan a gyerekkori mentorom, nyelvtanárom volt, aki igazából tanított, vagy oktatott a skandinavisztika szakon, és szerintem egy hecből felvetette, hogy müsziő, önnek a skandinavisztika szakra kéne jelentkeznie, amikor ennek éppen ideje volt, úgyhogy
annyira tudtam amúgy is, hogy mit akarok magammal kezdeni, hogy megfogadtam a tanácsát, és így kerültem aztán skandinavisztika szakra, és aztán egy másik szakot fejeztem be ugyanazon az egyetem. De Anita, te nem tudtál svédül, amikor kijöttetek, ugye? Nem. Olyannyira nem, hogy ráadásul magyar szakon végeztem otthon, és akkor eleinte azt gondoltam, hogy majd itt magyart fogok tanítani, mert Csokonban elég sok magyar van, és viszonylag sokan tanítatják a gyerekeiket magyarul, mert hiszen otthon már sokan nem magyarul beszélnek, viszont az általános iskolában lehetőség van választani ilyen anyanyelvi, nem tudom, oktatást. De aztán annyira lefoglalta a svédül tanulás, hogy ebből aztán nem lett semmi. Egyébként nekünk is most nulladikban jár a gyerekünk itt Stockholmba, és már pont érdeklődtünk ez iránt a magyar nyelvtanítatás iránt, mert hogy van erre lehetőség, ugye a Hemspråk, hogy amit otthon beszéltek nyelvet, azt így extrába ingyen lehet tanulni az általános iskolában, ami szerintem iszonyat jó fejség a svéd államtól, én ezt elég értékelem. Az a kérdésem, hogy 11 évvel ezelőtt, amikor ti úgy döntöttetek, hogy kiköltöztök Stockholmba, hogy mire gondoltatok, milyen terveitek voltak? Nagyon lazára vettük igazából szerintem, és nem akartunk rágörzsölni konkrét kitűzött célok elérésére, vagy ilyen mérföldkövek elérésére, x idő letöltésére, vagy x pénz összekuporgatására. Tényleg csak az volt a cél, hogy kijöjjünk, és egyszerűen megnézzük, hogy milyen nem otthon, nem Magyarországon, nem a már ismert közegben, nem a már ismert nyelven működni, élni az életünket. Sokkal inkább az, hogy megismerjük igazából, hogy milyen más kultúrában, hogy boldogulunk mi magunk más kultúrában, hogy működik a kapcsolatunk egy teljesen idegen táptalajon. Erre emlékszem, hogy ezt mondtam az interjúban is, hogy nekem sajnos ez a külföldi tanulás, vagy ösztöndíjas élmény, ez kimaradt az egyetemista éveim során, úgyhogy nekem volt egy ilyen extra motivációm is. Anita ő többször is, meg több helyen is járt, külföldön élt, hosszabb, rövidebb ideig különböző ösztöndíjakkal, úgyhogy neki ez annyira nem volt motiváció. Viszont Skandináviában még nem járt előtte, úgyhogy elég bátran, de ő is bevállalta. Mennyire voltatok így egy hullám hosszan ezzel a kiköltözéssel kapcsolatban? Ki volt, aki inkább húzott errefele kettőtől közül? A lehetőség az én munkahelyemen, a budapesti munkahelyemen adódott, úgyhogy ilyen tén én voltam a kezdeményező fél. Anita viszont frissen végzett akkor az egyetemen, és akkor kezdte el talán a PhD-et egy fél éve, vagy ilyesmi, úgyhogy ő meg egy kicsit ilyen szakaszok közti, mert ilyen útkeresésben volt igazából, úgyhogy szerintem neki meg ez így kapóra jött. Én egy fél évet Észtországban, Tartuban jártam egyetemre, és nekem nagyon-nagyon nagy élmény volt egy egészen másik országban, más kultúrában eltölteni pár hónapot, és ezt így szívesen átéltem volna újra, mert azt éreztem, hogy egészen más ember lettem így az új élmények által, meg új tapasztalatok által. Értem. Tehát akkor nem volt az, hogy egyikőtök jobban akart menni, mint a másik, hanem akkor viszonylag egy hullám hosszon voltatok? Szerintem ezt így mondhatjuk, hogy mindkettőnkben benne volt a mehetnék, bár kifejezetten nem kereste egyikünk sem a lehetőségét, hogy hogyan lehet elmenekülni Magyarországról, de amikor adódott ez a lehetőség, akkor szerintem egyetértettünk abban, hogy menjünk. Hogy a kultúrsokról tudnál mesélni? Amikor kiköltöztettek, mi volt, ami teljesen újszerű volt és szokatlan, és hogy zajlott le ez a folyamat, ez a beilleszkedés? Én jártam már Svédországban, Skandináviában korábban, még az egyetemista éveim alatt egy rövidebb ilyen kis körutat csaptunk egy barátommal. Úgyhogy nekem volt fogalmam arról, hogy körülbelül mi az, ami vár, de nyilván egy egészen más szeretét látja az ember egy kultúrának, egy társadalomnak, egy városnak. Egyetemistaként, meg turistaként, meg nyáron 3 héten keresztül.
mint amikor mondjuk itt él és itt dolgozik, és ebben a kultúr közegben kell tenni, vennie, élnie az életét a hét minden napján. Úgyhogy ez lehet, hogy az előbb nagyképpen hangzott, hogy tudtam körülbelül, hogy mire számíthatok. Nyilván egészen más volt itt élni, és más élmény 10 éveken keresztül itt élni, mint kijönni 2 hétre turistáskodni. Nagyon más. Nekem a feleségem, ő ide valósi, ő itt nőtt föl, és mi Budapesten találkoztunk, és ott éltünk együtt sokáig, mielőtt kiköltöztünk Stockholmba. Tehát én mielőtt kiköltöztünk, körülbelül 8 éven keresztül, azt hiszem minden évben jöttem. És én is persze inkább nyáron, egy hétre, meg nem tudom, turista vagyok, jól érzem magam, elengedem magam. Tehát úgy volt egy ilyen vizuális benyomásom, hogy oké, így néznek ki a házak, meg így néz ki a belváros, meg ilyen rendszámok vannak a kocsin, de hát az, hogy milyen az élet, az esélytelen volt így belelátni. Azon kívül, hogy nekem az volt a benyomásom, hogy nagyon sok szépség van itt, amiről így nem tudtam, vagy nem hallottam előtte soha. Tehát, hogy Stockholm nem az a népszerű turista, vagy kivándorló célpont, vagy célország, így szerintem Magyarországról. Tehát én azt mondom mindig, hogyha a feleségemet nem ismertem volna meg, akkor lehet, hogy turistaként sem életemben nem jövök ide, mert miért jöjjek ide? Minden drága, ilyen erővel mehetnék, nem tudom, Portugáliába is, ahol meg... nem tudom, jobb idő van, meg jobb a kaja, vagy ilyesmi. Szóval minden nekem, viszonylag olcsó. Igen, igen. Tehát nekem ez így alakult ez a Stockholm, tehát abszolút nem volt tudatos, de jó persze előtte így kinézni, hogy mégis hova fogunk költözni, meg meglátogatni a várost, de azért annyira sokat így nem tud meg az ember szerintem se. Nem lehet szerintem felkészülni. Megkérdezlek tőled is, Anita, mert amikor kiköltöztetek, a kultúrsok hogyan érintett téged, hogy te mit tapasztaltál, milyen volt az első benyomás, mennyi ideig tartott, amíg így hát kényelmesen kezdted érezni magadat itt? Hát azt nem tudnám megmondani, hogy mennyi ideig tartott. Én alapvetően egy elég pozitív beállítottságú ember vagyok, és így örülni szoktam az életnek, meg a dolgoknak. Nekem nagyon tetszett az, hogy mennyire sok, szóval, hogy a természet mennyire jelen van a városban, annak ellenére, hogy egy nagy város, ez nekem egy teljesen új élmény volt. Ez nagyon tetszett, nagyon szimpatikusnak találtam az embereket, mindenki nagyon segítőkész volt, és mindenki nagyon kedves. Végigvárták, amíg elmakogom a rossz svédséggel, és lassan elmondott, nem tudom, kérdezni valómat, és készségesen segítettek, meg válaszoltak. Nagyon pozitív tapasztalataim voltak a svédekkel, így az első időben. Nagyon tetszett az, hogy rend van, és tisztaság. A kaotikus budapesti lét, az valahogy itt így nem volt meg, hanem minden, mintha így kisimult volna egy ilyen nagyon, igen, ezt tudom mondani, hogy sima, rendezett, egyszerű élet az alapvető élménnyel, a gazdagsággal fűszerezve. Tehát ez így elég jó volt. Az nekem nagyon furcsa volt, amikor kiköltöztem ide, megtapasztalni, hogy minden működik. Hogy az életnek nincs olyan területe, vagy nem találkoztam az első időben olyan területtel, ami az én Magyarországon, Budapesten megszokott inger küszöbömet még csak meg is közelítette volna. Tehát az, hogy mondjuk elköltöztünk egy új lakcímre, és akkor egy papírt kell kitölteni, és akkor ők mindenkit értesítenek a világon, hogy neked már új címed van, és utána oda jön az összes új levelet. Tehát nekem ez például olyan volt, mintha UFO-t láttam volna. Tudod, ezek ilyen apró hétköznapi dolgok, de hogy én Magyarországon rengeteget szentségeltem a bürokrácia működése, meg nem működése miatt, meg hogy miért kell állandóan rohangálni papírokkal, pecsétekért egyik hivatalból a másikba, és hogy az nekem iszonyatosan tetszett, amikor ide költöztünk, hogy ez itt gyakorlatilag nincs. Tehát, igen, hogy ugye a mindennek az alapja itt az, hogy legyen személyi számod, amikor azt
így próbáltam intézni, egyszer bementem a bevándorlási hivatalba, és így mondta a nő, hogy hát menjél már haza, minek jöttél be, töltsd ki online. Ja, jó, köszi. És akkor igazából, amikor a személyimet csinálták, akkor mentem be fotózkodni. Szóval nekem ez is ilyen science fiction volt. De hát ezeket mondjuk könnyű megszokni. Mondjuk nekem egy évig vagy másfél eltartott, még amikor láttam valami hivatalos borítékot a postaládában, hogy nem összeszorult a gyomrom, hogy na, már megint fizetni kell, na, már megint valamit nem jól csináltunk, hanem csak tájékoztatnak, vagy nem tudom mi. Tehát ez nekem egy-másfél év volt, mire ez a reflexem elmúlt, hogy ti is hasonlót tapasztaltatok? Visszatérve még egy picit ide kapcsolódik abszolút a kultúrsokhoz, ami engem igazából a legjobban meglepett az a végtelen bizalom, és ez pont, amit te mondasz, hogy igen, tehát hogyha egy hivataltól kapsz levelet, az végtelen módon érthető nyelven van megfogalmazva egyrészt, másrészt pedig nagy valószínűséggel nem behajtani, visszamenőleg rád verni, elmarasztalni, leszúrni, követelni akarnak, hanem valószínűleg tényleg csak figyelmeztetnek valamire, ami majd a jövőben be fog következni, és a többi, és a többi, és a többi. És van egy alapvető bizalom így akár mondjuk a felhasználók és a szerviz szolgáltatók között, de ez ugyanígy bármilyen más emberi kapcsolatban is megvan. Nekem ez volt a ilyen meghatározóbb a élmény eleinte, hogy elhiszik, amit mondok, illetve bíznak bennem úgy alapból. És föl sem merül az, hogy te esetleg valamit takargatnál, vagy ne az igazat mondanád, hanem ha mondasz valamit, akkor azt ők elhiszik. Nekem most még ide a bizalomhoz, meg a nem rándul az embernek görcsbe a gyomrához, jutott eszembe, hogy amikor ugye kiköltöztünk, akkor megkaptuk a személyszámot, és 3 hónappal a kiköltözésünk után kezdhettem el járni a svéd tanfolyamra, svéd nyelvbevándorlóknak. Ez a SFI. Svenska för invandrare, igen. Itt kezdtem el tanulni a mi kis kommunünkben, és hát én előtte egész életemben iskolába jártam, tehát elég sokféle tapasztalatom volt Magyarországról a mindenféle tanítási típusokkal kapcsolatban, de hát ez ugye Magyarországon eléggé egyszerű frontális oktatás, az van, amit a tanár mond, kész. Ez semmi lehetősége nincsen a gyerekeknek vagy a diákoknak arra, hogy így beleszóljanak az oktatás menetébe, vagy egyáltalán. És az SFI-ben pedig ott is egy eléggé konkrétan meghatározott tanmenet volt, de mégis azt éreztem, hogy a tanárok alakították a saját tanítási stílusukat, meg a tanrendet hozzánk, és nem pedig fordítva. És ez egy olyan másfajta tapasztalás volt, ez igen, most így a kultúrsokra visszatérve igazából ez volt talán nekem a legerősebb másmilyenség, hogy az számított, amit én gondolok, meg amit én mondok, meg ahogy én szeretném. Hogy elhiszik azt, hogy amit én szeretnék, vagy gondolok, annak van értelme, és erre van, igen, van értelme ráépíteni mondjuk egy tanítási órát, és hogy ez esetleg a többieknek is érdekes lehet, hiszen egy csoport vagyunk, és együtt dolgozunk. És nekem ezt nem volt szerencsém megtapasztalni otthon igazán. Hát ez azért mondjuk eléggé jellemző, hogy ugye Magyarországon ez a porosz oktatási rendszer van, és akkor gyakorlatilag ezt így egy mondatban úgy tudom megfogalmazni, hogy arra kíváncsiak, hogy mit nem tudsz. Én nekem volt szerencsém arra, hogy egy angol egyetemre jártam egy budapesti kihelyezett tagozaton, és ott meg így nekem az volt egy szintén kultúrsok, mert ott megmondták, hogy mi arra vagyunk kíváncsiak, hogy te mit tudsz. Mi az, ami a te gondolatod erről, hogyan látod te, hogyan oldod meg te a problémát. Tehát nem az, hogy ez a megoldó képet magold be, és akkor mi az X, mi az Y, mi az Z. Nem. Hanem, hogy te hogy látod a problémát, te mit gondolsz erről. És én azt gondolom, hogy lehet, hogy mondjuk így rövid távon egy magyar ötödikes többet tud, mint egy svéd ötödikes, de hogy milyen felnőtt lesz belőle, hogy milyen módon áll hozzá a problémákhoz, vagy hogy milyen magabiztossága van, vagy hogy mennyire van tisztában önmagával,
az mondjuk ez egy teljesen más történet. Tehát azért Magyarországon a saját bőrömön is azt tapasztaltam, hogy azért a magyar oktatási rend engem eléggé hazavágott, mert nem voltam egy átlagos gyerek. És hát mondjuk a legtöbb gyerek nem átlagos. Tehát, hogy gondolom nem vagyok ezzel egyedül. Igen, pont ezt akartam mondani, hogy tehát mindenki azt gondolja magáról, hogy baromi egyedi. És ezt szerintem egyébként tényleg így is van, tehát nincs átlagos gyerek, hanem a nagyon sok gyerekből aztán nyilván lehet mindenféle statisztikai módszerrel, mindenféle szép grafikonokat, meg átlagot számolni, meg kimutatni, de mi mind önálló egyéniségek vagyunk. Egy pillanatra még visszakanyarodott a teljeményedre, ami nagyban összevág az enyémmel, és én is eléggé megszenvedtem a magyar oktatási rendszert, mind általános iskolában, mind aztán a középiskolában. Még az egyetem volt az, ami a legjobban feküdt. De nem kellett mindig bejárni, ugye? Nem kellett mindig bejárni, igen, az én elvárásaimnak. Magyarországon mindenki annyira meg van magáról győződve, hogy az az alapkiindulási pont, hogy amit te tudsz, az nagy valószínűséggel teljesen felesleges hülyeség. És amit én tudok, az az igazság. És hogyha nem azt válaszolod a kérdésemre, amit én hallani akarok, akkor ez nyilvánvalóan elégtelen. És ez az, ami szerintem tetten érhető az iskolában, egy feleltetésnél, vagy egy egyszerű dolgozatnál, vagy egy állásinterjún, vagy igazából bármilyen beszélgetésben, ahol nem a barátaiddal, szoros közeli barátaiddal beszélgetsz. Igen, tehát és szintén ide kapcsolódik, hogy illetve pont ez a fajta magatartás érhető itt is tetten, hogy tényleg nem azt keresik, ami különbözik, vagy ami más, vagy ami másra tesz, hanem ami egybeköt, ami összeköt, ami integrál, ami közös nevezőre, vagy közös platformra hozza az embereket. És ettől van egyfajta ilyen általános pozitív és ilyen nagyon emberi aspektusa minden kapcsolatnak és minden ügymenetnek. Viszont akkor itt én becsatlakoznék, hogy én ugye azt kérdezte tőlem, hogy mi volt a kultúrsok eleinte, és ez akkor én ezeket tapasztaltam, amiket itt említettünk, meg tovább beszéltünk. Viszont aztán egy idő után elkezdtek kiütközni a kevésbé jó dolgok is, tehát azzal együtt, hogy eleinte mindenki nagyon kedvesnek és segítőkésznek és pozitívnak tűnt. Egy idő után az is kiderült, ahogy egyre hosszabb ideje éltünk itt, hogy ez egy ilyen felszín, vagy mintha valami védő ruha lenne a svédeken, és ennél tovább nem lehet jutni. Tehát megvan a kis udvarias, egymás kedvesen megerősítő felszínes beszélgetés, ami nekem olyan érzés, mintha belépnék egy ilyen előszobába, vagy nem tudom, de hogy ennél tovább nem lehet jutni. És amikor ezt már felismertem, mert hogy viszonylag már jobban beszéltem svédül, és éreztem azt, hogy nekem már egy igényem lenne más témákról is beszélgetni sem, mint időjárás, vagy ételreceptek, vagy nem tudom, most mondtam valamit, akkor ez egyre inkább elkezdett frusztrálni, hogy ez mind nagyon jó, ez a felszín, ez tényleg tetszik, de hogy másra is vágynék, és elkezdtem azt érezni, hogy ezt itt nem kapom meg, vagy legalábbis a svédektől, és teszem hozzá rögtön azoktól a svédektől, akikkel én találkoztam, mert nyilván nem mondhatom azt, hogy mind a majd 10 millió svéd ilyen, nyilván nem, hogy azokkal, akikkel én találkoztam, nem volt szerencsém megtapasztalni egy mélyebb kapcsolatot. Én azt hiszem, hogy igyekeztem, megpróbálkoztam, de nem sikerült. Egyszerűen. Dani, te neked is ugyanezen tapasztalatod? Nagyjából egészében igen. Az is hozzátartozik, vagy azzal árnyalnám még a képet, hogy én egy eléggé nemzetközi közegben dolgozom, ahol nyilván vannak svédek, van egészen pontos statisztika is, mondjuk a munkahelyem ilyen nemzeti összetételére vonatkozóan, ahol valami 65% a svédek, és 35 a fennmaradó másik, azt hiszem, hogy 45 különböző náció van képvisel, vagy képviselteti magát. Most ennek ellenére, hogy jóval több, tehát kétharmadnyi svéd alkalmazott volt az irodában, vagy a cégnél, ahol dolgoztam.
ők mintha így láthatatlanok lettek volna. Tehát mintha így két párhuzamos társadalom létezett volna, még a cégen belül is voltak a mindenféle külföldiek és a svédek. És gyakorlatilag így nem volt átjárás, egészen más időben mentek ebédelni, mentek kávézni, egészen más helyeken ültek, más időpontokban jártak be és mentek haza, tehát igazából nagyon nehéz lett volna, vagy nagyon nehéz volt kapcsolódni, és azt nem is említve, hogy igazából nyilván a svédek nem is keresték, nekem úgy tűnt, a kapcsolódási pontokat a külföldiekkel. A külföldiek meg már ez is egy ilyen közös alapélmény volt, hogy mi külföldiek vagyunk, tehát már volt egy közös ilyen nevező, úgyhogy leginkább egymás között alakítottak ki mindenféle kapcsolati hálókat, és tök jól el volt a kolumbiai, a sri lankai és a kínai kollégina együtt, úgyhogy igazából svédekkel gyakorlatilag nem is nagyon találkoztak, csak maximum liftben reggel, vagy amikor mentek haza a munkából. És ez nyilván ez most egy mikroközösség, ez egy 500 fős minta az iroda, ahol én dolgozom, de körülbelül ez tapasztalható úgy nagyjából is a társadalomban, ahogy egészen jól rétegződik a svéd populáció, és ugye az egyéb, igen, az others, így nehéz. Én ezt nem tudom cáfolni, amit ti mondtok, vagy amit most mondasz, de van egy kérdésem ezzel kapcsolatban, hogy szerinted, vagy szerintetek egymáshoz tudnak ők kapcsolódni a svédek? Úgy, amit mi tényleges kapcsolódásnak gondolunk? Én azt gondolom, hogy igen. Én erre láttam példát, és láttam az ellenkezőjére is. Azt láttam, hogy igenis vannak nagyon, nagyon szoros családi kapcsolatok, olyanok, amilyeneket én is szoros családi kapcsolatnak értékelek, és nyilván voltak olyanok is, ami meg számomra, melyek számomra érthetetlenek voltak, hogy valaki nem látogatja az idős anyukáját, aki pedig már haldoklik, és nem tudom. De hogy én azt gondolom, hogy ők tudnak kapcsolódni, de minthogyha egy idő után lezárulna valami az életükben, és egy bizonyos kor után, mintha már nem keresnének új barátokat, vagy nem akarnának új ismerettségeket kötni. Nekem inkább ez a tapasztalatom, hogy mindenkinek megvannak a barátai a gimnáziumból, meg az egyetemről, esetleg a munkahelyről egy-két ember, de ezen kívül nem. Nem tudom, hogy ez mennyire svéd dolog, vagy mennyire bárhol ez van, ami nem egy konkrétan bevándorló ország, mint mondjuk Új-Zéland, vagy nem tudom, Izrael, vagy esetleg régebben Amerikai Egyesült Államok, hogy nem tudom, hogy ez nem mindenhol így van-e. Mert én például Budapesten is egy multinál dolgoztam, és ott fiatalok voltunk csak, és túlóra, meló, buli, együtt mozgás, minden, és mit tudom, ott is ilyen 20-30% külföldi volt, és hát azért nem voltunk olyan befogadóak a külföldiekhez, tehát azért simán magyarul dumáltunk, simán leszartuk őket. Most azt gondolom, hogy ez mindenkinek kényelmesebb a saját kultúrájához kötődni. De a másik, meg amit így a feleségemmel szoktam beszélni, aki ugye itt nőtt föl, meg hát ugye mi is ismerünk azért jó pár házas párt, akik svédek, és baráti viszonyt ápolunk velük, de hogy azt szoktuk mondani, vagy beszélni a feleségemmel, így magunk össze, hogy néha az az érzésem, hogy ezek a svéd párok, akiket ismerünk, hogy ők még egymást kössen biztos, hogy megosztanak olyan bensőséges dolgokat, érzéseket, ami nálunk alap, hogy beszéljünk róla, vagy hogy megosszuk. Hogy az, hogy mondjuk egy svéd házaspárnál Excel táblával van vezetve, hogy melyik nap kimegy a gyerekért, melyik nap kifőzi a vacsorát, és melyik nap ki kezdeményezi a szexet, mondjuk jó lehet, hogy ez így most kicsit túlzás, de kb., hogy nekem ez az is annak a jele, hogy egy kicsit ez a ridegség, ez a, nem tudom, mindenki annyira individuális, mindenki annyira magába van benne, hogy gyakorlatilag teljesen megszűnt az embereknek az egymásra utaltsága itt Svédországban.
hogy mindent az intézmények intéznek. Tehát átvették az intézmények az emberi kapcsolatok támogató szerepét, hogyha belegondolsz. Én legalábbis így látom, nem tudom ti ezzel kapcsolatban mit gondoltok. Szerintem igen, részint igaz, részint viszont szerintem a társadalom kondicionálja erre az egyéneket. Itt nagyon sokkal kiemeltebb szerepe van az öngondoskodásnak, az önellátásnak, annak a fajta hozzáállásnak, hogy te ne legyél ráutalva mások segítségére is tudjál magad gondoskodni magadról, és a magad ura legyél. Hát ez erre a legjobb, bocs, hogy belepofázok, erre a legjobb példa az IKEA. Így van, tehát mi nem rakjuk, össze tudod te is rakni, rakd össze magadnak, tehát maximum annyi, hogy bár igazából még a raktár, tehát igazából igen, tehát te mész le is válogatod össze a raktárba a dobozokat magadnak, tehát te teljesen magadra vagy utalva. Itt azért bejön a képbe szerintem a praktikum is. Most nem tudom, hogy ez mennyiben kapcsolódik össze a ridegséggel, de amikor mondtad az Excel táblázatot, én azért ott is látok egy nagy adag praktikumot, hogy mennyivel egyszerűbb ott vezetni ezeket, most ha az ő fejükkel próbál gondolkodni, és nem kell naponta, nem tudom, x percet arra szánni, hogy átbeszéljük, hogy nem tudom, ki a soros. Hú, ez most rosszul hangzik. Igen. Tehát, hogy ki következik a vacsora főzésben, illetve a kezdeményezésben. Igen, csak ezt akartam, hogy ez a praktikum, mint olyan, egy nagyon fontos része az életnek, de nem tudom, hogy mi volt előbb a ridegség, és azért jó praktikusnak lenni, vagy a praktikum miatt hidegültek el az emberek, tehát ezt így nem tudom. Én nagyon szeretem azt a praktikus hozzáállást az élethez, ami itt tapasztalható, de hogy mondjak más példát is erről, hogy mindenkinek magát kell ellátni, hogy nekem például a kultúrsok része volt az, hogy megyek a metróba, 1000 ember a lépcsőn, és egy anyuka egyedül cibálja a babakocsiját, mert nem működött a lift. És senki nem megy oda megkérdezni, vagy senki nem veszi ki a kezéből, mert az egy sértés. Tehát, hogy amíg te nem kérsz segítséget, addig miért segítesz? Tehát érted, hogy az kb. Sértésnek veszik. Míg mondjuk Budapesten azonnal odaugrik 3 ember, és kirángatja a kezedből a babakocsit. Én azt kell, hogy mondjam, hogy 11 év után is beleesem ugyanebbe a csapdába. Egy, hát ránézésre 95 pluszos nénit itt a jégen próbált szerencsétlenkedni, és átkelni az utca egyik oldaláról másikra, de fel volt bontva az út, elterelés volt, építkezés, stb. Tolta meg előtt a kis kocsiját, aminek a kerekei össze-vissza kacsáztak a jégen, és én barom, így odaléptem hozzá, és megkérdeztem, hogy esetleg segíthetek-e, de úgy nézett rám, mint tehát sértve volt, végtem sértve volt, és ugyanilyen pokróc módon utasította el aztán a segítségemet, hogy mit képzel. Igen. Ehhez még hozzá tudom tenni a sztorimat, amikor a kolléganőket kiengedtem magam előtt a liftből az irodaházba. Ajaj. Húha. Hát tudod, ez még így az első hónapban volt. Annyira belém van ez nevelve, annyira belém rögződött. Kb. Megkérdezte, hogy most azért engedsz ki, mert pinám van? Tehát, hogy így körülbelül ez volt a kérdés. Tehát én meg így vörösen így néztem, mondom, jó, bocs már, hogy ennyire megsértettelek. Tehát, hogy azért ez a kultúrsokban vastagon benne van, és mondjuk hogyha így erről a nagyon szélsőséges feminizmusról is, hogyha mondjuk szót akarunk ejteni, hogy azért itt szerintem nagyon belecsúsztak abba, hogy elfelejtették azt, hogy nem arról szól ez, hogy most a férfiak és a nők egyenlőek, hanem hogy azt gondolják, hogy egyformák. És hogy nekem ez ilyen nagyon furcsán jön le. Nagyon furcsán változnak itt a nemi szerepek, és hogy nekem ebbe is ugye nem kellett úgy magamnak beleilleszkedni, mert hogy nekem is ilyen magyar származású a párom, de hát azért így érdekesnek látom, így például a svéd házas pároknál ezt a nőies, férfias szerepeket, meg vonalakat. És most nem azt mondom, hogy ami Magyarországon van, az jó és támogatandó, de hogy itt meg egy picit úgy érzem, hogy eltolták a potmétert egy kicsit a végéig. Nem tudom, ezt ti hogy látjátok? Hát
Nekünk, ezt a cikkben is említettünk, nincsenek svéd-svéd pár barátaink, tehát csak olyan svédeket ismerünk közelebbről, akiknek külföldi párjuk van, és mi a külföldi párt ismertük először, és az ő révükön a svédeket, tehát én ezt nem látom, a férfinői kapcsolatokat a svédek között közelről, tehát erről nem tudok megnyilatkozni. Az viszont nekem szimpatikus és fontos, hogy sokat tesznek azért, hogy a nők hasonló jogokhoz jussanak, és előnyökhöz, mint a férfiak. Illetve a férfiak is. Illetve a férfiak. Lássanak például gyesen. Igen. Tehát, hogy ez egy csomó olyan pozitívumot is hoz. Tehát értem, amit mondasz, hogy sokszor ez túlzásnak tűnik. Különösen egy olyan kultúrából jövve, ahonnan mi jövünk. Igen. De nagyon-nagyon sok jó hozadéka is van ennek. Úgyhogy én inkább erre szeretek koncentrálni. Hogy az Indexen, a riportban említitek, hogy az első 3 év az volt a mézes hetek, a minden rózsaszín, és minden szép, és minden jó, és hogy utána következett egy időszak, amikor így beszürkültek a hétköznapok, hogy nem tudom azt, hogy hogyan neveznétek, és hogy az utolsó időszak az meg már egyfajta tépelődéssel telt, vagy akkor már nagyon nem jött be az életét, vagy hogy is volt ez? Ez így, igen. Én annyit tennék hozzá, hogy nekem ez az utolsó szakasz, ez egy picit máshogy alakult, mint Daninak. Tehát azt tudni kell, hogy Daniban fogalmazódott meg először, és elég erőteljesen az, hogy ő szeretne hazamenni. Ez körülbelül egy ilyen 7-8 év itt lét után, ugye? Mert hogy azt érezte, ő így fogalmazta meg, és szerintem ez nagyon találó, aztán majd átadom neki a szót, csak ez, hogy körülbelül a személyiségének a 65-70%-át tudja itt kiélni, és a többi az így láthatatlan marad. És hogy ez, hogy nem önmaga, ez folyamatos frusztrációt szül benne, és nyilván befolyással van az élete minden területére. És én akkor ezt nem értettem, mert nem akartam érteni valószínűleg. Én akkor fejeztem be itt az egyetemet, itt is elvégeztem egy képzést, és kezdtem el dolgozni. Tehát minden új volt, új kihívások, új emberek, meg akartam felelni. Tehát nekem az egy ilyen újrakezdés volt megint csak. Úgyhogy elég nehéz volt nekem azt látni, hogy Daninak nehéz. És akkor itt átadom. Figyelj már, Dani, mielőtt elkezdett, hogy ez meg a másik fő oka, hogy így akartam veletek beszélni itt a podcastban, mert ugye itt mindig a kiégés, meg az újrakezdés, meg a krízis körül azért szoktunk beszélgetni azzal a céllal, hogy személyes történeteken keresztül be tudjuk mutatni, hogy egyfajta, nem tudom, életközepi válság, vagy egy kiégés, vagy valami fajta krízis, az lehet egy új kezdet, és hogy szerintem az a megfelelő hozzáállás, hogy azt úgy is veszük, hogy egy új kezdet, és most idézek tőled, a cégben ezt mondtad, lehet, hogy kicsit fel is nagyítjuk a problémákat, és amolyan életközepi válságban vagyunk. Hogy erről tudsz mesélni egy kicsit többet, erről az életközepi válság életérzésről? Hogy élted ezt meg, hogy éled ezt meg? Nem vagyok az a kifejezetten tépelődő, önmarcangoló típus, és címkézésben is elég rossz vagyok, úgyhogy nem fogalmazódott ez így meg bennem nagyon sokáig, hogy ez esetleg az életközepi válság. Én ezt mindig valahogy azt gondoltam, hogy inkább olyan 50 felé kell majd odafigyelni egy kicsit magamra, hogy hiszen 100 évet tervezek élni, úgyhogy nyilván akkor az 50 körül fog eljönni az életközepi válság. Matekból jó vagy. Igen. De lehet, hogy lehet, hogy nem fogok 100 évig élni, illetve nem pont 50 körül fog megérkezni az életközeli közepi válság. Nem volt ilyen konkrét szindróma, nem éreztem azt, hogy összeomlik köröttem a világ, és hogy nem kaptam pánikrohamokat, nem gondoltam azt, hogy szoronganék, de így utólag visszagondolva igazából
igenis szorongtam, és igenis volt olyan, hogy nem tudtam bemenni az irodába, és mindenféle mondva csinált indokokkal inkább itthon maradtam, betegszabadságra mentem, de nem kerestem, vagy kértem igazából professzionális segítséget, és nem gondoltam volna, hogy ez valami fajta orvosi eset, akár szorongás, akár depresszió, akár stressz okozta kiégés, vagy bármi más. Csak az az érzés fogalmazódott, és erősödött egyre jobban bennem, hogy ezt így nem lehet sokáig tovább csinálni, illetve én ezt nem akarom így tovább csinálni, és talán mint legegyszerűbb ben okolható, vagy legkézzelfoghatóbb különbség az életem ezt megelőző szakasza, illetve a jelenlegi között az nyilván így első ránézésre is az ország, meg a kulturális közeg, úgyhogy én így magamtól ezt gondoltam teljesen triviális megoldásnak, hogy akkor költözzünk haza, hiszen ott nyilván minden ugyanolyan lesz, mint volt. Eddig jutottunk Anita és Dani történetében, ami a következő epizódban folytatódik tovább. Szó lesz benne szorongásról, krízisről, különböző megküzdési módokról, a honvágyról és a hazaköltözéssel kapcsolatos érzésekről, gondolatokról. Köszönöm a figyelmet! Ha tetszett az adás, akkor még ma mesélj róla legalább egy barátodnak, lájkold, értékeld, kommenteld, oszd meg és uralkodj! További részletek a halottnakacoach.hu-n, a podcast honlapján. A viszonthallásra!